2011. március 22-én avatták fel a tapolcafői forrástanösvényt, amely azóta egyre népszerűbb a természetbarátok körében. A kör kiemelt figyelmet fordít a tanösvény gondozására és a tájékoztatásra is. Így van például növény- és állatvilágot bemutató tábla, van, ahol a malmok történetét olvashatjuk, és természetesen a tapolcafőiek büszkék azokra az elismerésekre, amiket a gyönyörű, gondozott hely kapott, így például a megyei értéktár és a megye 7 csodája versenydíját is láthatjuk a tanösvényen. Sajnos az időjárás is megviseli a táblákat, a nap, de rongálás és karcolás is történt. Most jelen pillanatban 7 tábla van, a 7 táblából 4 táblát most cseréltünk. Köszönjük az önkormányzatnak a támogatását. Közel 100 ezer forintba került a felújítás, így a kertbarátok kérik a látogatókat, óvják az épített és természetes környezetet is. A kertbarátok másik büszkesége a malomkerék, mely most gyakran mozdulatlanul áll, időnként indul el egy kicsit. Szomorúak vagyunk, mert a kerék hol megy, hol nem. Azért is szomorúak vagyunk, mert az idén ünnepeljük a malomkerék felállításának 10. évfordulóját. Ugye ez a kerék a Tapolcán működő 33 malom emlékére készült. Somogyi Zoltán elmondta, remélik, hogy a csapadékos időjárásnak köszönhetően több víz jut majd a malomkerékhez is. Az elnök hozzátette, a kertbarátok most egy nyárvégi programra készülődnek. Várpotán lesz a nemzetközi kertbarát találkozó. Mi is jelentkeztünk a tapolcafői kertbarátok, sőt egy kiállítással, most készül a kiállítás. A kertbarátok természetesen megszervezik a hagyományos forrásnapi rendezvényt is, a tervek szerint szeptember 2. felében.